When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. A moonlit road. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits.
He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt sok szeretettel. Anubis vagyok, köszönjük, hogy itt vagytok, köszönjük, hogy bekövettek, hogy nézzétek a tartalmakat, lájkoljátok őket is, köszönt a feliratkozóknak, támogatóknak, és akkor, ahogy mondtam nektek, ma folytatjuk tovább a Kingdom Come Deliverance-et. Még ma, holnap valószínű, hogy még egyszer Lego Fortnite-ozunk, szerda ugye az mondjuk úgy egy kis pihenőnap, mivel ugye csütörtökön 2 játék is meg fog jelenni, pénteken megint meg fog jelenni egy játék, és hétvégén is. Ezekkel a játékokkal fogunk játszani. De menetrendet már tegnap este kiírtam, vagy délután, vagy nem tudom amikor. Szóval YouTube-on láthatjátok, vagy itt. Szóval szerintem vágjunk is bele, folytassuk a történetet. Mondjuk úgy. Mert mindenkinek jó napja volt. Nekem viszonylag jó napom volt, azon kívül, hogy ugye ez a másik hetem, hogy ugye ismét dolgozok. 4 hét szabi után. És ez az első olyan hetem, hogy délelőttös vagyok, azaz hajnalba kelek 4-kor. És hát hétvégén elég sokáig fönn voltam, így tegnap se tudtam olyan éjfélig aludni, szóval azt tudom, hogy fél 12-kor még néztem az időt. Szóval olyan 4 óra alvás, azt tudjátok, az elég, az mindenkinek bőségesen elég. Szóval folytassuk is tovább. Na nézzük. Igen, itt hagytuk ugye abba. Jobbá. Na nézzük. Vadászat elkezdődik. Választó. De is fel a területet, kérdezzétek ki a túlélőket. Ez választatók, ez nem kötelező megcsinálni. Tudd meg, hová mentek a fosztogatók. Aha. De ez is választható, hogy kérdezzétek ki. Én inkább kikérdezném a túlélőket. Inkább a B-t mondanám. De is felterületet. Jakob. Another useless soldier coming to ask questions. You should have fucking been here last night. Hát ez igaz. Én nem vagyok katona. I'm not a soldier. I'm one of the survivors from Skalitz. I see, lad. Well then, what do you need to know? Hát úgy sorban mindent. What in the world happened here? The bastards attacked us. At night, a little before dawn. And how did you come by that wound? I heard someone talking, so I went to look outside. Then I saw what they'd done to the horses. I shouted at those bastards. Caught one by the cloak and started beating him. Without a weapon? With just your fists? Yeah. But he cut me pretty good, the fucker. Lucky for me, the others started to come out then, so the raiders ran. All that's left is his cloak.
and you've got no idea why they did it. Something must have gone wrong for them. They ran off without taking anything. There's one man in particular. Huge. Dressed all in black. Voice loud enough to crack stone. Did you see him? Who the fuck do you think half killed me? So he really was here. The bastard. Ő az, aki elvitte apánk ágyát? Can you help me? How? You know the area. How can I figure out which way they went? They left in a hurry. You could see if there's a fence knocked down, or a gate. Okay. Good luck to you. Kérdezd ki a túlélőket. Pillanat. B. Ez az egész a B. Vagy várjátok. Aha, de. Ez lesz szerintem a B. Ez meg az A. Mondjuk úgy. Terület. Smell. The stud farm owner. I saw him in Skalitz a few times. His poor widow. Ask. I can come back later if you... No. I saw you came with the soldiers, and the sooner you know everything, the sooner you'll catch those savages. I'm sorry to trouble you, ma'am, but could you tell me about the raid? The noise woke us up. Me and Smill. We thought the horses were restless, or maybe some drunk had staggered here from the inn. Do you get drunks coming here a lot? Sometimes, but not this time. My husband went out to see what was going on. Then I just heard loud voices and screaming. It's so stupid. It didn't even occur to me at first that something could have happened to Smill. I didn't find out until the morning. Okay. Did you recognize any of the voices you heard? No, but they spoke Czech, cursing like demons, even at each other. At each other? They quarreled? Yes. Something must have happened. Akkor helybeliek. Na, jött az And where did you hear this noise? Everywhere. It was chaos. I don't even know how many of them there were. I mean at the very start. Do you remember where you heard the noise come from then? I don't know. I just don't know. Did you get a look at them? There's one man, huge and dressed all in black. Did you see him? No, I didn't. Who should I question about the raid? Did anyone here see anything? Jakob, the old stable boy. He even fought with them. Ginger was sleeping in the stable. He might have seen something. From what I've heard, Mark was the first one to wake. It might be a good idea to talk to him. I don't know of anyone else. Oké. Jákobban ugye most beszéltem. Akkor még Mark van vissza igazából. Jó. Good luck then. Neked is. És ugye ez fősztory, ha emlékeztek. Ugye itt is van főküldetés. Ő volt Jákob. Nem. Itt nincs más, akkor valószínű, hogy valahol kint lesz elől.
Ti oda hogy mentetek be? Elnézést, látott valamit? Falusi. Nem látott semmit. Nem beszél velünk. Ő se beszél velünk, oké. Egy is sem Márk, mondjuk úgy. How could anyone be so cruel? Poor wretch. He must have crawled here. If it was the horses they were after, there'll be even more of them by the main stables. Az a főistáló. Elnézést, láttatok valamit? Gondolom ez a főistáló. Falusi. Falusi. Ő lesz Márk? Nem. How could anyone be so cruel? Mivel lehet beszélgetni? See what they did here? Kill them! Find those whoresons and kill them! Sokat nem lehetett vele beszélni. Jó. Várjátok. Most már itt vagyok. Valahol még ugye valakivel kéne beszéljünk. How could anyone be so cruel? Igazán mindig ugyanazt mondom. Ő lesz az vajon Márk? Nekem gyömbérnek is jó. What? Who's there? Csak én. Easy. I just came to ask. I don't know anything. Are you hurt? No, nothing. Not a scratch. What really happened here? I don't know. Someone attacked. I don't know who. Nem túl beszédes, nem? You didn't happen to hear where they came from? No, I didn't see a thing. Nem tűnik túlzottan beszédes típusnak. Ó, ott van valaki a kocsinál, ezt nem is találtam. Na! Itt van Márk. Are you well? Leave me alone. Go away. Majd elintézem ezeket a kolcsokat. Beszélőm 4-es, szívecske az 3-as, a párviadalom mondjuk úgy 5-ös. But there's no need to be afraid. With your help, I'll find those bastards and then I'll make them pay. They deserve it. What do you need to know? Kemény vagyok. What actually happened here? They killed the animals and... Én ezt látom, de nem értem, hogy Why did miért. they kill them? Én se. Ugye ezt beszéltük tegnap, hogy elvihették volna eladni. Did they take anything? No. Think carefully now. How did it all start? We heard the animals, their shrieks, then Smill. He shouted, and they murdered him. You're certain it was the animals first and then Smell, not the other way round? I'm certain. I'd never heard a sound like that before. Now I'll never forget it. What happened after that?
We ran outside and it was chaos. Animals were dying, the stables were burning, and those demons everywhere. Szóval az állatokat kezdték el öldökölni. És gondolom utána meg akarták ugye védeni az állatokat a helyiek, és azokra is átámadtak. The stables were already burning. Didn't that happen after they fled? No. It was to set the blaze when they arrived. You said they were demons. No, just vermin. Worthless human vermin. How many of them were there? Not many. There were just a few that came after us, but more round the back. I heard them yelling at each other. So they were yelling because of all the noise? No, something happened. They quarrelled. In the back? Where? Towards the woods. To the north. They were trying to get away. So some of them were running away and the others were fighting? Aye. For a time. Then more of us came out and we fought back, so the others fled as well. Where? Where did they run to? To the north. Into the woods. Nyomás éjszak. Thanks. That's all I needed to ask. Kérdeztem Márkot. Kérdezzétek ki a túlélőket. Megvolt. Megvolt. Farewell. Aha, ugye ezt még meg lehetne csinálni, de ugye ez választható. Már tudjuk azt, hogy éjszakra mentek, és akkor a tanyától az északi területet fedezt fel. Szerintetek mutatja a map? Mutatja C-vel, jó. Na, én most nem, ja, jó felé nézek. Előveszük a bunkómat. De furcsa. Előveszem a kardot, ugye, amit tegnap szereztünk a magyaroktól, meg ugye a sapkát, akkor csukja le a fejest. És akkor látok ilyen furcsán. Jó, elteszem, mert ugye még nem kell. Szóval fedezzük fel ezt a területet. Bocsánat. Fölfedezzük. Nem tudom senkitől, itt vagyok egyedül. Biztos, hogy itt lesz valami ezen a területen. Amit meg kell találjunk. Ez mékas? Oké. Pont a szélén vagyok. Hát, csak majd mondja a játék, hogy megtaláltam, nem? Egy olyan előzetem, hogy hátában lesz. Ez már megint a vége, akkor itt nincs semmi. Akkor másik oldal, vagy valahol bent középen. Ez valami. Valami, amit meg kell találjunk. Valami nyom. Szerintetek ez nyom lehet?
De már megint mindjárt kimegyek. Találtok, fedezzétek fel a tanyától éjszakán lévő területet. De hát ott vagyok, de itt nincs semmi, bazdeg. Mit fedezzek föl? Kimentem. Mi középen nem voltam meg, ez meddig visz? Egy kicsit előrébb visz, ahogy látjátok. Már megint kim vagyok. Kim vagyok. Mit fedezzek föl? Semmi nincs itt. Legvégén vagyok. Jött az hang. Való akkor nem itt lesz, hanem... Ó, bazd meg! Szerintem megtaláltam. Pedig itt voltam, nem? Itt sétáltam el. Ez eddig nem volt itt. Deeper and deeper, for sure. Igen? Mit csináljuk? Pillanat. Milyen tisztás vagy ez? Az már megvolt. Most vagyok a tisztásnál. Fedezzétek fel a tisztást az erdőben. Milyen tisztás? Jaj, basszus! Ugye így volt a map, hát így nem is mutatja. Kijebb kell zoomolni, hogy lehessen látni. Előrébb kell menni. Oké. Bár viszonylag lehet látni ugye, hogy itt van valami. Most itt vagyok. Ott voltak gondok, bajok. Jön nézzük, hogy itt lesz a folytatás. Milyen bandit? Azt hittek a játék, hogy kutassátok át a banditát? Hát milyen banditát? Hát nézd is. Van itt egy bandita, akit én nem látok. Kutassátok át a banditát. Milyen banditát? Ja, nem tudok menteni, bezzeg. What's going on there? Azaz! What's that? What do we got here? Entertainment. Ow! God! Ow! Ow! You're back. Basszátok meg! Nem csatázni. Hogy kilépek? Miss. What's the... Ow! Fiúk!
Nem csatázni jöttem, bazd meg, banditát átkutatni. Anyádat! Elég nincs staminám. Már fogja a hasát! Picsába! What's up? Shit yourself? Ow! Gyere, bazd meg! Faszom! Anyádat! Kapta? What's the matter? Hú, én is. Miért ide vágod, bazd meg? Azt hittem, hogy én vagyok előbb. Aha. Minden oké. Csapó 2. Ez visszaviszem ezt a köcsögöt a többiekhez. Várjatok, van nyilam, nem? Csak volt nyilam. Sebzőnyilvessző, hát tedd már bele! Beszéljük ezt meg még egyszer. Hol voltunk? Álljatok egy picit. Hey, who's there? Csak én. Well now, what's come crawling out from under some... Hát belement a fejébe, haló. I'll slaughter you! Pillanat. Is that all you've got? Szerintetek nem kell megdögölnie? What's the matter? Come on! Bazd meg. Szerintetek meddig jönne? Mit mondott? Élvezni fogja? Visszaviszem, basszus. Szerintem eljön velem egész addig, nem? Gone weak at the knees, have you? Jó lenne, ha látnék hátra is. Gyere, bazd meg! Viszlek a katonákhoz! Gyere, bazd meg! Hol a faszba vagyok? Nem látok sem. Hol a faszba vagyok? Mit mondod, idió? Fiúk! Ez egy kurva szar, nem látok. Semmit.
Mitől esett össze? Viki mellésbe? Ez még? Hát... Polgári kar. Elvisszük. Fiúk! Helytök egy picit. Zsákmány. Ennyi minden van nála? Átütő nyílvessző. Barna tömlő. 204-be kell az a bőrkesztyű, hülye vagy? Add ide a pénzed. 120, aha. Sebző nyilvessző. Úrvacsora kehely. 250-et él, vazzeg. Oké, viszem a többiekhez. Fogd meg a testet. Fiúk! Hol vagytok? Ó, bazd meg, ilyenkor nem lehet futni. És még kerülőbe se tudok menni, vagy mi van? Hoztam valamit nektek. Ja, itt meg itt tó van. Nem tudom, mitől dőlt össze, fiúk, lányok, összedőlt, mint a vakabbak. Ja nem, töltsd azt a minát, köszönöm. Jöhetne valaki velem. Ti vagytok a katonák, nem én, basszus. Álljátok, egy kis stamina. Nehéz a Józsi. Legalább lesz mit eladni, ismételten visszaértünk. Lesz egy kis pénz. Tényleg nekem van lóan nem érték, igaz? Jelen nézem, kaptunk lovat. Meg azzal jöttünk ide is. Itt meg kutyagolok gyalog. Az mit? Azon mi történt? Már elnézést, tisztelt kolléga! Önnek dobjam le, vagy oda dobjam le, vagy hova? Nem igen érdekli. Ki is a kapitányunk? Ő ott, igaz? Figyelj már! Hoztam valakit! Figyelj! Kapitány! There were bandits here. 2 of them. Right there to the north in the woods. What? You saw them? They attacked me and they're dead. You killed them? One of them. The other was already dying. Did he have anything on him? I didn't check. Maybe you should have. I'll take the men and scout the woods. May the Lord watch over you. We know where they are. Follow me! Itt volt a hátamon, basszus! Vagy mi mindig... Ja, mi mindig itt van, basszus. Hoppá, elnézést! Volt nála valami? Én nem ellenőriztem. Hogy futna? Hogy hát? Fiúk! Kapitánó! Jöjjön már velem! Ketten voltak. Itt, igen, erre. Gyertek, fiúk. Mutatom az irányt. Elteszem, mert semmit nem látok ebbe a istenbelte sisakba. Mindjárt megnézzük, hogy volt-e még nála valami. Jönnek komótosan. Hát hogy van nála pénz? Valahol itt volt, nem? Aha, itt. Bandita. Vies patacsákány.
Csak a pénzt viszem! What the fuck happened here? It was a job well done, lad. I don't reckon we'd have ever found those bandits without you. Hát körbe kellett volna nézni, kapitánó. Meg kérdezősködni, nem ott áldogálni, hogy baj lesz valami. És most mi történik? Kutassátok át a banditát. Víres patacsákány. Why, it's a hoof pick. Someone in Neuhof must know more about it. Ez meg volt. Most beszélgessünk? Do you know who this belongs to? It's a hoof pick I found on one of the dead bandits. How should I know? Go and ask at the stables. May the Lord watch over you. Hey, who's there? What's going on there? Who's there? Páncélzott selyemharisnya. Ez neki már úgyse fog kelni, igaz? Akkor most... Kezdjük meg a... patacsákány tulajdonosát. Evidentően dolgozzak én folyamatosan. Jó, gondolom megint beszélgetni kell a jó néppel. Oké. Kicsit fúj volt, hogy így összeesett különbözőnek. Kiúsztam ide, majd a többiek elintézik, ugye. Aztán csak összeesett. Nem bírta a tempót. Vizsgáld meg. Aha! This wasn't done by animals. They must have gone into the woods this way. Hát jobb később, mint soha, nem? Na szóval, ki ez a véres pata... Bármit se tudja mi. Kis kokó. Jó, nem? Elnézést. Figyelj, találtam... Semmi. Figyelj, semmi. Ő biztos, hogy nem fog beszélni velem. Figyelj! Patacsapás. Ki lehet? Nem vagyok egy nagy lovas, megállatos, de van egyetlen ilyen szerszám, hogy patacsapás? Vagy patát csapják ezzel, vagy... Nem tudom, nem mindegy. You know whose hoof pick this is? Ginger's. He was always bragging about it. Why do you ask? I found it on one of the bandits in the woods. But he... Because of him? Because of him they murdered us? Lord in heaven! Wait, hold on. You think Ginger was responsible for the attack? He ran off! Don't you see? He was acting so strange and then he ran off! Why the hell would he do that? That does sound rather odd. Azt már megbeszéltük. And you don't know where Ginger could have gone? Dunno. Ask Jakob. Oké. Beszéljünk Jakobbal. May the Lord watch over. Jakob hol volt? Előbb-utóbb meg lesz. Szerintem ott volt fönt, ne? Mibe akadtam el? Már jövök.
Ő Jakob, nem? Jakob? Jakob. Figyelj, vezetett, hogy lehet Ginger. Any idea where I might find this Ginger? Well, that's the thing. He packed up and left. What? Look, I know how he looks, but Ginger is a fine fellow. I don't believe he had anything to do with the attack. És azt mondjuk neki, hogy patapiszkáló. Do you know anything about this hoof pick? Yeah, it's Ginger's. He had it made in Mate. Where could he have fled to? I might know. But you gotta promise me one thing. When you find him, listen to what he has to say before judging. You have my word. Sometimes the charcoal burners come to see him. He gets on well with them. I think that's where he's gone. And where is that? No idea. They've always kept to themselves, you know, charcoal burners. But the forest is full of folk like that. They could be anywhere. Aye, except these ones won't be far. If you follow the stream from the stud farm towards Rate, you'll come across one of their camps. Only... Only what? Ginger didn't go that way, though. He always went by the big road, through the woods in the direction of Ujits. But how can I find them? There's always smoke when they work. You'll smell them before you see them. And they need to be near water. There's that too. So if I go through the woods along running water, I'll find them? Exactly. Take care now. Most hova megyek? Sokat segítettél, belekevertem. Nem, már visszajöttél? Gyömbés savanyúságban. Mi van? Kapitánó? Good health to you. Mi az, hogy a gyömbér keverik? I think Ginger is mixed up in it somehow. Why do you say that? The hoof pick I found on the dead bandit in the woods is his. That is fucking suspicious. He disappeared right after we found those bandits in the woods. And I think I know where he went. Where? To the charcoal burners. He has friends there. We've got to find him. But if his friends really are hiding him, I doubt they'll talk to my men. You search for him, Henry. Go, before the trail turns cold. I'll send a report to Ratai. Very well, sir. Okay. Well. Jól beszéltünk. Megint csinálok mindent. Hol a lovam? Nem itt szálltunk le múltkor a lóval? Tiszta vicse! Ja, hogy kell fel leülni? Igen. És akkor hova tökönbe megyek? Már elnézést. Oda kell menni, abba? Kérdezz ki a déli szénégetőket. Oké. Akkor most jelenleg így vagyok. Na jó, majd el kell forduljak, várjátok. Igen, pillanat, ott a gyors utazás. És... Na jó, majd beállok valahogy. Így kell menjek? Hát pont az ellenkező irányba. Aha, oké, megvan. Nagyjából tudom, hogy merre megyünk. De nekem kell mindent csinálni. Ott van! Aha, ott hagytuk a dolgokat. El tudod ugrani? Szuper ló vagy! Kíváncsi leszek, hogy mi sül ki ebből. Hello? Tudod, besötétedik, de jó lesz. Ez folyó mentén, de ugye ott a kis iránytű fönt, középen, szóval nagyjából látjuk, hogy merre kell mégiscsak mennünk.
Kicsit akadozok, elnézést. Mármint úgy akadozok, tudjátok. Elakadtam a kőbe. Mármint nem én arról. Na hát. Kövesd a folyót. Oké, követem. Gondolom át tudok menni, igaz? Hoppalé! Hát ez nagyon jó volt. Jó, Paci? Itt ki tudsz jönni, igaz? Nem vagyunk szerintem messze. Békéltető kezd. Hát... sokat szerintem nem békéltetett. Jézusom. Aha. Rájuk az utat. És akkor ide jövünk. Valahová. Aha. Valahol itt van. What's happening at Lowell? X-ten, oké. Fiúk! Fiú! Van itt valaki? Nagyon sok mindenkit látok. Ja, nincs itt senki. Halló. Ott egy kunyhó. Meg még esik az eső is, de jó. De is sötétedett, az még jobb lesz. Ja, napport van itthon valaki? Alszanak, vazzaj. Hello? Szénégető? Nem lehet alul... Megüssem! Ah, szénégető szóvívő. No! Clear off! Let me sleep! Leave me be. I want to sleep. Why are you waking me? Most szivattok, hogy nem lehet vele beszélni, mert este van. Áldassékat tudod ki. Akkor én hol tudok aludni reggelig? Bazzeg! Nincs még egy ágy mellettetek? Aludnék egyet. Keresd meg Gingert, az eltűnt istáló fiút. Kérdezz ki a déli szénégetőket. Ki kérdeznek? Hát bazzeg, hát alszanak. No! Clear off! Hát bazzeg! Van ilyen? Tudom, hogy van. A lejjebb is van egy ház. Szerintetek abban tudok aludni? Jézusom, mi a... Aj, raptor, ne észtegessé már. Meg sötét is van, az még jobb. Hol a fákjám? Hú, de tönke vannak menve ezek a nyúlhusok. Ennyi vagyok éhes, várjátok, egészség, energia, táplálkozás az ugye el van, de volt egy fákjám valamikor, nem? Ott van, úgy. Vedd már föl, halok. Lesötétedett. Én itt tudok aludni? Ó, áldasséka, tudjátok ki. Lehet aludni. Alszunk. Holnap hajnalig. 23 óra van. Hát
Én se ülnék neki, ha valaki éjjel 23-kor itt baszogatna, hogy ébredjél már föl, bazd meg, beszélnék veled. Hétig aludjunk. Annyi idő alatt csak föl kellene, nem? Úgy. Szóval mindjárt ki a játék, hogy elbuktad a küldetést. Oké. Én mindig esik. De legalább már nappal van. A fiúk fönn vagytok? Én eszek, iszok. Eszik. Úgy. Táplálkozás. Tökéletes. Nem fölkeltek már. Csak nem alszanak hétig, nem? Ilyen magas fű van itt. Hál' Istennek! Na, figyelj! Beszéljünk már! Good health to you. Ginger Have you seen Ginger around here? Who? A boy with ginger hair, a stable boy from Neuhof. No one from Neuhof's been here. May the Lord watch over you. Nem mondd igazat! Mit mondtál? Nem láttam. Good day to you. What do you need? Ginger! Could you help me? Depends what you want, doesn't it? I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. They say he ran away and joined up with some charcoal burners he used to hang around with sometimes. Sorry, there's never been a lad called Ginger around here. You have to try somewhere else. Nem. Higgyétek el, hogy itt van. Vagy tudnak róla, csak nem akarják beköpni. 5-ös a beszélőkém. Nem tudom, hogy mennyi kéne. A murder's been committed at Neuhof, and that boy likely knows who did it. It's vital I find him. There's been murder aplenty in these parts of late. But that Ginger lad really hasn't been here. There'll be a lot less murdering going on once I bring those bastards to justice. So how about helping me out? Calm down, lad. For the love of God. There's been no one like the boy you want round here. But then again, there are other charcoal burners. Try them. You might want to hurry. You're not the first to be asking about him, and the others weren't exactly a noble-looking bunch. Although they were generous with their silver. They didn't happen to say what they wanted him for? No. But they definitely didn't look like they wanted to invite him to a feast. Szóval ők tényleg nem ismerik. Hoppá. You have any idea where else he could have gone? You said he was friends with the charcoal burners? Well, you'll definitely find some in the forest between Neuhof and Ujets. There's good spots around there. But that forest is huge. We could spend weeks searching. Then follow the river. That's how you found us, isn't it? Where there's charcoal burners, there's always water nearby. Na bazd meg. Alright. Adtunk a szalnak. Mehetünk máshová. Legalább akkor nem ők azok, mondjuk úgy. Messze van? Basszus. Most komoly, ezt a területet járjam be. De elméletileg a folyó mentén vannak valahol. Jó, gyors utazással visszamegyünk ide. Hogy meneküljek? Mi a fasz volt ez gyors utazásnál, hogy védekezz vagy menekülj? Megtámadtak. Hülyék vagytok? És még mindent tudok menteni. Ja, nincs pálinkám. Még nincs pálinkám. Ha volt. Ha voltunk. Ha volt 5 is, nem? Hoppá.
Mi az a B? Pillanat. Ja, B-be megyek, jó. Bazd meg, de messze vagy. Ám baj, föl kell fedezni a mappot. Legyen víz a közelben, meg füst. Ezt közben fejlődök. Közben katonák meg itt... Szentély. Ez út? Várjatok ott. Ez szénégető, nem? De ez, nem ez van bejelölve, ezt tegyük hozzá. Majd lehet, hogy csak helyi lakosok, akik tüzelnek. Növénygyűjtő, aha. Ilyen nappoltás lovagolok itt. De meg kurva nem tudom, hogy hol vagyok. Egy kicsit letértem az úttól, de nem gondos problémó. Izgalmasabb itt a nagy semmibe menni. Mi az, hódvár? Van meg. Gyerünk, paci! Kemény vagy! Hogy jussunk ki a dzsungelből. Aha, itt már van út. Vegyünk, hogy meg kell majd védenünk. Meg fogjuk találni, remélem a következő tábornál meg lesz. Beszélőkim az különben hogy áll? Bocsánat, játékosok. Ügyesség, beszéd, 5-ös. Ügyesség. Az egész jó, ha azt nézzük, hogy... nem tudom, ez 3-as. És itt a vége, fuss el vére. Menjünk át a bokra. Nem olyan vészes, nyugi. Melyik út vezet Budára? Megmondanák nékem? Sose volt a még itt. Felfedeztett szentély, tök jó. Ó, bakkel, más is keresi. Én meg itt dekkolok egyedül a nagyvilágban, míg a többiek ott kávéznak, meg várnak. Tök jó. Mi ez? Mi ez, kutya? Aha, na, megérkeztünk a területbe. Oh, tudjátok milyen hírt láttam tegnap? Szerintem szénégető ez. Valamikor ugye idén fog megjelenni a Stalker 2. Még annó én is játszottam az 1-jel. Szerintem meg is van már 15 éve is. Alapból benne lesz a Game Pass-ban. Szerintem nem lesz egy olcsó játék, ha úgy külön meg kell venni, mondjuk úgy Steambe, vagy nem tudom én hol. Szerintem ilyen 60 euró biztos meg lesz. De mivel benne lesz Game Pass-ba, így biztos, hogy ami az első nap meg fogjuk nézni. Amikor megjelenik, az is. Ezek szénégetők, igaz? Hát gondolom. Ilyen napot! Szénégető, de nekem a szóvivő kéne. Szénégető szóvivője. My respects to you. I'm looking for Ginger from Neuhoff. Do you know anything about him? I know him. What do you want of him? There's a few questions I need to ask him. Well, you'll have to go somewhere else to find him. He doesn't come here much. A beszélőkém a legjobb. Nem kéne fenyegetőzni, nem?
De nagyon jó ez a kis game tényleg, de harcrendszer kicsit olyan furcsa nekem. A beszélőkém az egész jó. I really must speak with him. A murder was committed at the stud farm, and that boy probably knows who did it. I have to get him to talk. And you think he had a hand in it? Hard to say. He ran away, but on the other hand, it seems he stabbed one of the attackers. Well, when you put it like that, it's clearly urgent business. I do know him. Not personally, but I've seen him around. He's friends with the charcoal burners down by Townburg. I know he hangs around with the twins there. Downstream by Townburg? Somewhere by the castle? If you follow the river to the west, you're bound to run into them. One more. Fasz! Yes? Ezt Some tudjátok other mit men have jelent? been around asking about him, but they weren't as convincing as you. Take care now. Ismerik, de nem itt van, mehetünk tovább. Jaj, de jó. Köszi. Messze van? Tényleg bejárjuk az egész mapot. Viszont mások is keresik. Én megint itt vagyok egyedül, basszus, egyedül kell majd harcoljak. Hol az út? Vagy van itt út? Hát, szerintem menjünk a folyóba. Mert most itt vagy visszamegyek, és itt az út, vagy elmegyünk a folyóba. Hé, mi van a lóba? Mély a víz? Hát, menjünk az úton. Bocsánat, bocsánat. A ló irányíthatósága is olyan érdekes. Mert az A D-vel működik a... Ez nem az út. Tovább. Mert ott az út. Következő út lesz itt jobbra. Valahol. Ez az? Pillanat. Még ez se az, még egyel visszább. Mert itt van ez az utóbbi, még akkor pont ott leszek. Vegyünk, hogy harcolni kell. Gondolom ez lesz az. Úgy, egy jobbos, egy balos. Át a hegyen, völgyön át. Jövök, vigyázat. Pillanat, bandázs az van, igaz? Bandázsom is több volt, nem? Emlékeim szerint. Messze vagyunk még. És ez egy út? Akkor milyen ahol nincs út? Hát az, hogy ugye 1400-as évek. Gondolom ők lesznek azok. Jaj. Milyen jó hangja volt. Ja, napot! Itt van Ginger! Ki a szóvívő? Mi a sáv? Mi az, hogy sáv?
Szólj. God be with you. I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. Then why don't you look for him at the stud farm? He was there, but now they say he's hiding amongst some charcoal burners. And where did you hear that? Anyhow, there's no one of that description here. Try asking somewhere else. Őt miért csak ezzel lehet meggyőzni, mondjuk úgy a szívecskével? Én nem lehet a beszélőnkkel. Look, a terrible crime's been committed at Neuhof, and Sir Radzig wants the culprits found. And here you are making it harder for me. You don't look like someone from the garrison to me. Go and try that on someone else. But I really am. Of course you are, and I'm the Queen of Sheba. Clear off and stop wasting my time. Na és ilyenkor mi van? And where will I find him then? When you travel upstream, you're sure to run into more charcoal burners. But charcoal burners can be found everywhere there's trees and water, so... Well then, I'll go and ask elsewhere. Good luck. Take care now. És ilyenkor most mi van? Ő senki vagy mi? Do you think that fellow is in with them? He could be, I suppose. But what if he isn't? If he really is one of his lordship's men, maybe he could help. Maybe. On the other hand, he could be one of them cutthroats trying to trick us. Oh, I doubt it. Common thieves wouldn't be clever enough to come up with a lie like that. Only they ain't no common, are they? They're robbers and murderers and Én még itt vagyok. Olyan beszélgetnek. Let's pray he's not one of them. Figyelj! God be with you. Where are you hiding Ginger? What? Don't try that one on me. I know he's friends with you and your brother. I need to talk to him about the massacre at the stud farm. He's the only witness. All right. I'll tell you. But first, you have to deal with those two bandits who've been asking about him. Miért intézzek el két banditát? Várjátok, két banditát intézzek el. Hát én nem intéztem két banditát. Then you can take me there now, because I've already dealt with those bandits. I'm glad to hear it. If it's true. If you don't believe me, nézd vissza a videót. All right. I'll take your word for it. Ginger's hiding out in a ruined hut not far from here. You go north along the road to Ujits until you see a path to the right that leads to a spring. There's an overgrown path from there that'll lead you to where Ginger is. But it's easy to miss it. Thank you. A mapomon bejelölnéd? Már elnézést. Hova megyek? Ja, oda. Legalább bejelölte. Így egy fokkal mondjuk úgy egyszerűbb. Hát én felülni akartam. Köszi. Ő volt két bandit, az egyik alapból már hát Caputo volt ott, meg volt ugye még egy, aki úgy összeesett a fáradtságban. Igen, és akkor hogy jutok oda? Hát igazából az erdőben lesz valahol. Ez remek. Hol jutok be? Bezzeg. Vigyázat! Sű az ajnövényzet. Legalább nincs messze. Vagy lehet, hogy akkor ez korábban történt, hogy értitek. Kérdezte két bandita, hogy hol. Beszorultál a van.
hol van? Milyen tábor? Jaj, ez az! Megvan. Hello! Te vagy Ginger? Ebben is haja van, nem? It's not my fault. There was nothing I could have done to help. I was frozen solid. I couldn't even open my mouth. I couldn't even get a peep out. They would have killed me if I'd said anything. I couldn't stop what happened. I'm not to blame. Hát még sem mondtam, hogy mi pántál ma, mit tudom én mi. Ah, nyugodj már le. Jesus, you've led me a merry dance. What do you want from me? I want to ask you a couple of questions. Why did you run off like that? Where are your cronies? And why did you kill that bandit? What? Right, one thing at a time. És miért van ilyen sötét? Why did you run off in such a hurry? Because I was afraid they'd come back and kill me. Who? Those bandits, of course. To get revenge on you for killing their mate? Killing? Me? I never killed anyone. God is my witness. I'm looking for your friends. Where are they? The charcoal burners? They're over at the... To hell with the charcoal burners. Where are your bandit mates? They're not my mates. They nearly killed me. I recognized one of them, so I thought they'd come back and... Recognized? Who was it? Talk! I don't know his name, only that he's from Ushets and he has a limp. Várjatok, most hülyén fog ez hangzani. Ungvár? Ungvár. Az egy mostani település is, nem? Ungvár. Ukrajnában van? Ungvárról jött. Lehet, hogy keverem valamivel, de szerintem az az. What can you tell me about him? How do you know him? I saw him a few times in the tavern in Ushets, playing dice and boozing. And? I know he lives in a house on the edge of the village, but that's all I know. I never talked to him. Why did you kill that bandit? What? Bandit? I never killed anyone. This is yours, isn't it? I pulled it from the belly of a dead bandit near the stud farm. That is mine, but I didn't stab him. That fellow took it from me. What fellow? I don't know his name, but he's from Ushets and he has a limp. He limps and he's from Ushets. That's not much to go on, but I suppose it'll have to do. It's all I know. I never talked to him. Jó, akkor nem ő ölte meg. Elvették tőle ezt a vackot, de ugye maga a játék, hogy nem mutatta azt, hogy most hol találtuk. Kivettem tőle, nem most a gyomrába volt, tehát nem mutatta azt a játék, hogy gyomrába volt. Zsebéből vettem ki, mondjuk úgy. And now tell me exactly what happened. And don't leave anything out. That's quite a long story. Van idő. Don't worry, I won't get bored. All right. I woke up in the middle of the night because I needed to go for a piss. So I went out into the dark, same as usual, only there was something there that shouldn't have been. At first I thought it was just a trick of the light, but it wasn't. And then it was too late. They went past and I thought they must be horse thieves. I would have yelled, only I was afraid they'd kill me. So I waited until they were out of sight and I started to sneak away, but then... Then the slaughtering started. Yes. I thought they'd steal the horses and ride off. That would be bad enough, but then all the killing started and flames everywhere. It was terrible, like hell itself. And then? Elfutott. It seemed some of them didn't like it either. They started squabbling among themselves, and some of them started running back where they came from, right towards me. And I had that thing in my hand, the hoof pick. So you stabbed the first one in the belly? No. He ran right into me. He was running fast for a fellow with a limp. He pushed me aside and I fell on the ground.
He told me I'd better lie low if I valued my life. He ran off with the others. I did what he said and hid. Then the rest of the gang ran past. And then? Then I waited in case that limping one from Ujits came back. I didn't dare come out until I was sure. I think it was almost light. Oké. Ezt még mindig nem értem, hogy nem észleltek vele lovakat? Miért nem vitték el? Ahogy ugye ő is azt mondta, hogy oké, ilyen kiment búnyálni, és azt hitt, hogy lótól vagyok, de igazából fölgyújtották az egészet, meg elkezdték öldökölni lovakat. What about the others? Was there anything you noticed about them? I don't know. There might have been maybe 8 of them, and 2 of them were really big. That's all I can remember. Do you know what they argued about? I didn't hear everything, but I reckon some of them were only there to steal and wanted no part in the killing. That sounds terrible. I know exactly how you feel. If only I yelled. Maybe they... If you had, you'd most likely be dead. It probably wouldn't have done any good anyway. But still... There was nothing you could do. Okay. That's all. I've heard everything I need to hear, so I'll leave you be. Wait! What about me? Won't you help me out? Perhaps I could. What would you like? I'd like to go back to the stud farm, but those cutthroats who want to kill me are still around. Will you help me? A hazugság vége van velük, az akar lenni, hogy hazudok, hogy végük van. De ez 2-vel biztos, hogy végeztem, ugye? Vagyis hát egy ugye meghal, a másik meg úgy szörnyet hat. Kijött az árnyékból. Megmondom nektek, nincs nagy kedvem hadakozni valakivel. It's all over with them. You've nothing more to fear. Really? God bless you. But there's just one thing. What? I'm afraid to go back to the farm. I ran away, and God knows what they'll think about it. I don't know if they'll even want to talk to me. I could go and ask them if it's important to you. Would you? You'll definitely have their respect, the way you took care of those cutthroats. Emel van gyors utazás. Igen. Ott. Áj, anyádat. Ó, azt is írja a játék, hogy mennyi az esély, hogy elmeneküljek. Ha, szóval azért vigyázni kell a gyors utazásnál itt kint. Ilyen feladat. Menjetek és mondjátok el. Meg kell kérdezem Neuhoff Mínesbe, hogy Ginger visszamelte. Menjetek és mondjátok el benne a kapitány. Jó. Szóval beszéljünk előbb Bernard kapitánnyal. Aki különben még mindig így dekkol a többiekkel, míg én így dolgozok már a 3 napja. Szóval valakitől meg kell kérdezni, hogy ugye visszajött-e a kölök. Elnézést, elnézést. A kapitány nem adja oda a lovát? Én majd várjátok. B.A. Ő lesz az? Tőle kell megkérdezni? Nem. A hölgy, igaz? Aha.
Good afternoon. Itt lovat is lehet venni, haló. I found Ginger. He begged me to ask if he can return, man. Why should I take him back? It might be his fault I had to bury my husband. What? Why else would he flee but guilt? The men said they didn't see him in bed. He didn't have a clean conscience because he gave those murderers a signal. That's not true. He fled because one of the attackers recognized him and Ginger was afraid he'd come back and kill him. Those are just excuses. He wouldn't dare come back. But they came back the very same day. If he hadn't run, they'd have killed him and everyone else. But why would they do that? Why not? They'd already murdered several people, why not a few more? And now I'm supposed to take him back? What if they come back for him and kill one of my daughters in the process? The cutthroats who were after him have been taken care of. And the rest have no reason to return here. And what about for revenge? I can't take him back. Ez a beszélgetés kicsit furcsa volt, hogy háttal van vele. Egyezünk meg. Hazugság. Neki nem mondanám. Inkább akkor megmondom neki, hogy nem jöhet vissza. I'm sorry I have to disappoint him. Me too. But I can't have him coming back. Not if him being here puts others at risk. Very well. We'll see if we can't deal with those cutthroats yet. Then I'd gladly take him back. But not until then. May the Lord watch over you. Ó, nem mondod, hogy most vissza kell majd hozzá is mennem. Hoppá. Pillanat. És ott nincs így gyors utazás. Basszátok velem ki, hogy vissza kell lovagoljak. Nem lehet e-mailt küldeni, vagy mobilon fölhívni? Parancsnok, itt van 3 napja. Ó, bazd meg. Jesus Christ be praised. Neked is. I talked to Ginger and found out what happened. Out with it then. Ginger fled because he recognized one of the raiders. He was afraid they'd come back to silence him. Well, he was right. They were asking about him. So who did he recognize? He didn't know his name. Some fellow with a limp from Ujits. All right. Since you've gone this far, you may as well ask around in Ujits. We've enough to do here in these parts anyway. Sir Radzik will tell you about it. He said to send you to him if you haven't already been. Az megvan. Ó, akkor most visszamehetek a... Tudjátok ki ez. Jó. Ja, nem jött nyomok, elnézést. Itt van a dic. Hol? Hello? God be with you, lad. What can I do for you? My lord, I managed to find a clue to the whereabouts of the bandits. Excellent. Bernard already told me what's been happening, but I'd like to hear it straight from the horse's mouth. The whole story, or just the gist of it, sir? It's up to you what you consider important. Szerintetek érdekelheti őt is az egész sztori, vagy csak röviden? Nem hiszem, hogy érdekli az egész, nem? Well, in the end, I tracked down the stable boy who fled in fear of his life. And for good reason, too. He put me on the trail of a crofter from Ujit with a limp. And his name? The boy didn't know him by name, only by sight. But if I ask around, I'm sure folk will know who limps and keeps peculiar company. Villagers like to gossip. But what if he's not there? He could have fled, maybe even to Kuttenberg. If I don't find him in Ujits, I'll ask around. Someone will know something about him. All right. Better go to Ujits then. Find this limping footpad and get the names of the others out of him. They have to face justice for what they did. I want to see them hang.
Then bring him to me in Mehoyed, and I'll decide on his fate. Certainly, sir. Miért Mehoyedbe? Az hol van, vagy mi az? Why choose Mehoyed? It's somewhat at the center of events, isn't it? And what's more, there's another stud farm there. Sir, do you think they're going to try the same thing again? I shouldn't think so. Everyone will be on the alert now, but the secluded dwellings are more vulnerable. There are few people in them. They're scattered everywhere and we can't guard them all. But the bandits won't find much silver in places like that. There's always a groschen or two, some food and so on. Anyway, how much silver did they get from slaughtering those horses? True. If they'd stolen them, they could have sold them. Those were fine animals. Exactly. It's not about the silver. It's about something else. But what? Creating fear. Such great terror that you won't even squeak when they come to cut your throat. Never mind raise your hand against them. Fear that will root you to the spot, staring like a rabbit entranced by a stoat, waiting for the death blow to fall. Helpless to do anything about it. Már mondtam. Már mondtam neki, nem? God be with you. Már érdekesen lement. Jó, akkor most talán meg. Az szép megöl, de akkor most nem kell neki, tudjátok. Nem mondom, hogy nem térhet vissza. Úgy nézem, már nem kell mondanunk neki, hogy nem térhet vissza. Jó. Én itt tudok aludni, vagy pihenni, vagy valami? Csak egy jó ácskát, hogy menteni tudjak. Has something happened? Has something happened? Elnézést, hölgyem. Hölgyem, kiengednek? Köszönöm. Csak aludtam egyet. Jó. Szóval félelmet akarnak a környéken. És azért mészálták le, ő legalábbis ugye azt mondta, nemes radics. Jó, hol a lovam? Nem ezt akartam, hanem ezt. Jó, akkor most el kell mennünk ugye ide, és meg kell keressük. Tehát meg Neuhof banditát. Szicban. Meg van az alapbetű, az mi? Ja, az melléküldetés. Meg itt voltunk ugye a tábornál, és valahol itt van ugye a srác. Most már a map az ugye nem mutatja, de én azért megnézném, hogy tényleg ott van. Mondjuk úgy. Ugye a játék az már edette. Igen. És akkor pillanat, hogy állok. Szarul, de büszkén. Itt át tudok menni, itt tovább egyenesen. Na várjatok egy picikét. Nagyítás, teljes jelző. Itt volt valahol. Ja nem, itt volt valahol, elnézést. X-oldalt tudok tenni egy jelzőt. És akkor látom is a mappon. Visszamegyünk oda. Jaj, meg úgyis arra kell mennünk. Bonyolódik ám az ügy. Már nem néztem meg, mennyi vagyok éhes szomjas. Éhes szomjas. Kipihent. Jól állunk. Cuccaimat jól lenne megjavítani. Megaladni egy-két dolgot, ugye. Bocs, hány kiló vagyok? Fussa még.
Szóval itt kint annyira lehet, hogy nem jó gyors utazást használni, mert ugye bármikor megtámadhatnak bennünket. De ilyen 90% esély volt arra eddig is, hogy megszökjünk, ahogy láttátok. Hát ez egy jó hosszú lovaglás lesz. Meg a végén biztos lesz valami csihi-puhi. Szel kell kapni ugye a banditát. Majd lenyilazom. Pillanat. Igen, ezt szúrtam el múltkor, és ugye itt voltunk, és ezen az úton tudunk eljutni oda. Nem ezen, hanem a egyel visszább. Azt hiszem ez az. Ez lesz az. Megpróbálom megnézni, hogy esetleg még ott van-e a srác vagy sem. És beszélni vele, hogy nem térhet vissza. Vagy itt volt a végig is a legelején, ha emlékeztek. Nem messze ugye a szénégetőktől. Nagyon barátságosak az erdők így. Egyedül, lovagolva. Bárhonnan lenyilazhatnak. Robin Hood. Nyugszik. Ez a sok varjú, vagy nem tudom mi ez. Hú. Jó lenne már egy olyan játék, ahol nem két gombot kell nyomni azért, hogy fussunk, vagy fusson alól, vagy bármi, hanem egy gombot beállítani arra. Nézzük. Ott a ház, ha jól emlékszem. Itt mentem föl. Pillanat, utat. A nyuszi. Ott egy tábor, és hol a tábor? Szembe volt? Valahol itt, ha jól emlékszem. És ezt hogy tüntetem el? Így, oké. Minden megoldható. Itt a ház. Szerinted még itt van? Vagy lehet, ha itt is van, lehet beszélni. Itt van. Look, I tried to convince them. But they're still sure you were mixed up in it all. They think you partnered up with the bandits. If you went back, they wouldn't be too happy to see you. What am I to do now? I'm truly sorry, but you've other options. Try your hand at charcoal burning, perhaps. Or if you still want to work with horses, there must be plenty of stable work elsewhere. Ask around. I suppose I could. Thank you. You've been very kind to me. Oké. Feladatban nem volt itt, de még itt volt, mondjuk úgy. Nem. Akkor menjünk tovább.
ugye ide. Ki kell jutni hamar gyorsan, és akkor itt végig az úton, és akkor már nem vagyunk olyan hű de messze. Itt kimegyünk balra, itt végig, még egy balros, és az az út, szerintem pont oda fog bennünket vinni. Egy vadi új falól még nem is voltunk. És gondolom majd kérdezősködni kell. Hogy ki ismeri. Kérdés csak az, hogy hol az út? Mindjárt ott vagyok. Ez az út. Komoly? Ez az út? Vezzeg. Kitaposott ösvény. Tovább egyenesen, és ott is vagyunk. Oda megyek? Itt most mi a fasz van? Ölik egymást! Kávészünet! Ölik egymást! Ki kicsoda? Hé! Gyere ide! Aha. Nem tudom, kik vagytok, de én itt átmegyek, jó? Itt sem voltam. Baleset. Ez a baleset? Hú, bazd meg. Ez nem egy kis falu. Ez is inkább egy város, ahogy látjátok. Itt viszont, hogy a katonák megölik egymást... Bár jól hallottam is, gyere ide. Új. Tudd meg, hol lakik a sánta bandita. Ez most komoly. Beszélgessek 10 000 ember. Elnézést, ismer egy sántát? Nem. Oké. Elnézést, ismer egy sántát? Nem. És mi ha többen sántítanak? A szar, nem? Nem vagyok a zónába. Basszus. Oké. Nem sántít. Elnézést. Még egyszer, mit mondtál? Elnézést, álljál már meg. Beszélgetnék veled, falusi. Hoppá. Nem tudom beszélgetni, mert beleakadt a lépcsőjébe. Volt itt még valaki, nem? Elnézést, ne kapáljál. A fütyűjé, beszélnék veled. Good day to you. Santito fickó. I'm looking for a fellow who lives here, but I don't know his name. Do you know anyone with a limp? Aye, there is one fellow with a limp. Can't imagine what you'd want with the likes of him, but that's your affair. He lives in a cottage on the edge of the village by the road to Neuhof. God be with you. Az első ember azon nyomban megmondja, hogy hol van. Én azt hittem, végig kell kérdezzek 10 000 embert.
Szia, Bill! Hol megyek? Látogassátok meg... Ja nem. Hol megyek? Ja, ott van. Lubosz! Lubosznak hívják a sántító embert? A Lubosz az egy varázslat, nem a Harry Potterből, vagy nem Harry Potter, Hogwarts Legacy-ből. Lubosz! Na, hát... ja, Bill, holnap legózok. Ha esetleg érdekel, akkor majd gyere. Oké, messze megyek? Nem, pont itt van. Hát akkor nem is kell ahol. És akkor hogy mentek? Oké, Ájnál lehet menteni, de... Mi van itt? Lumpi Lubosz. Most itt mi van? Move along, citizens. Move along. There's nothing to see here. That's what you call nothing to see. I'd like to know what something to see looks like. By the keys of St. Peter, this is all I need. We'll have to send word to Sir Hanush. That might not be necessary. Who are you? I'm Henry of Skalitz, in the service of Hanush's captain Bernard. I'm investigating the attack at Neuhof, and I think this could be related. Well, I'm the bailiff of Auschwitz. And I say we don't want any of that kind of trouble around here. What makes you think this has anything to do with Neuhof? One of the folk at the stud farm recognized someone from Auschwitz among the bandits. We have no bandits or murderers around here. Really? They say you had a limp? Shit. Well, allow me to introduce you to Limpy Lubosh. Or all that's left of him. Sakra. Nothing's ever easy. I'll have to take a look around and ask a few more questions, if that's all right with you. You can take this mess off my hands and welcome to it. As for what else there is to find out, I don't know. But look and ask all you like. Mi a faszom folyik itt? Lovakat gyilkolnak, felakasztanak egy közülük kibeleznek. Jó kis game, gondolom ezek szerint megfogott, meg ugye nagyon sok mapp is van, szóval jó körbenézni. Ki volt Lumpy Lubosz? Találták meg a holttestet. Who was Limpy Lubosh? A poor crofter and a scoundrel. Can't say I'm too surprised what happened to him. He kept company with all sorts of vermin. He was always getting into some kind of trouble. Punch-ups in the tavern and what have you. Miért sántított? Hát hajt a lába, hát miért sántít valaki? How come he limped? He got that from some villainy or brawl a long time ago. A munkahelyi baleset. Has he been up to anything suspicious lately? I don't know. The last few days he didn't go anywhere. He was home the whole time. But he always kept everyone in the village at arm's length. Did he have any kith or kin in the village? None. A loner he was. I don't know the last time I saw him with anyone. Ja, és ne felejtsétek, csatornatagok, hogy pénteki tudtok szavazni a hétvégi
játéka, mondjuk úgy. Do you happen to know where he was on the night of the Neuhof raid? I've no idea. He kept his distance from other folk, so you never knew if he was Már tegnap away or kiírtam holed up a at home. szavazást. Oké. When did you find the body? And did anyone see anything? Just now, and nobody saw or heard anything. I don't know how they could gut him like that without someone hearing him scream. Betömték a száját. Tudj meg többet Limpiu bossról. Hoppá! Hát szerintem ez el fog tartani egy darabig, akkor mégis itt... Mi az a sok kérdőjel fel? Ja! Akkor mégis körbe kell nézelődni az egész környéken. God be with you. What can I do for you? I've come in the name of Sahanis of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know how I can help you, but ask if you must. Who was this Lubosh who was murdered? You could see at first glance he was no good. I kept well out of his way. Have you noticed anything suspicious recently? There wasn't sight or sound of him for a long time, and then yesterday he turned up at the church and even talked to the parish priest. I never saw him do that before. Probably had a bad conscience. Beszélj kell a pappa. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? I don't think he was home. I didn't see him all day. Do you know who Lubosh used to spend time with? Kin or friends? As far as I know, he had nobody at all in this world. That's all. Thank you. Goodbye. És ez most komoly, hogy... egy millió ember beszéljek? Bazd meg. God be with you. Do you need anything? Igen. Kell 1000 dolcsi. I've come in the name of Sahanis of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Ask away. Ugye nem mind... Mindenkitől ugye ezt kell megkérdezni? Who was this Lubosh who was murdered? He was a drunkard and a beast. And lazy too. De mindig más mondanak, oké. Have you noticed anything suspicious recently? The only thing seemed suspicious was how a rogue like him suddenly started going to church. Now I see why, of course. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? What do I care about that scoundrel? I was glad he stayed out of my way. Do you know who Lubosh used to spend time with? Kin or friends? He was always a loner. Except lately he started talking to the parish priest of all people. Akkor mindenképp a plébános. Mindenki a plébános mondja. That's all. Thank you. Elkezdett el beszélgetni. May the Lord watch over you. My respects to you. I've come in the name of Sahanis of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Of course. Ask away. Ugye jött ki a házból. That man Lubosh who was murdered, what was he like? He was a drunk who was always looking for a fight. Nobody liked him much, but I wouldn't wish an end like that on any man. Have you noticed anything suspicious recently? Well, now I think of it, I hadn't seen him around for a while. No idea where he was skulking. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? Not a clue. Do you know anyone Lubosh used to spend time with? Relatives or friends? He was a loner. He didn't even have any mates in the tavern. That's all. Thank you. Jó, elmegyünk akkor a paphoz. Beszélj a pappal a...
Gondolom valahol ott lesz, tudjátok. Akkor jó játékot, Will. A vyprosím chce modlitbami blahozemskej nebeské. Oké. Volt valami templom. Aha, nem volt van. Neki a papot mondja, hogy vele kezdett el beszélgetni. Meggyont a bűneit. Ó, szálláshelyek. Ahogy lehet az, hogy harangoznak, de a pap az kim van. Atyám, beszéljünk egy kicsit. Tényleg nem eljöttem, hogy hozza sok mentő pálinkám, mentéses pálinkám. Én napot, atyám, beszélgessünk. God atya. Oh. The blessings of our good Lord be with you, Father. I'm here in the name of Sahanush of Lipa, investigating the massacre at Neuhof, which seems to be connected to a murder here. Can I ask you a few questions? It seems Sir Hanush is employing children as investigators. But ask as you wish, boy. I hope this nasty business will be cleared up quickly. Did you know Lubosh? What was he like? A bit of a lost soul. Simple, rough fellow, but at heart I don't think he was such a bad person. Did you notice anything suspicious recently? My child. All sorts of suspicious things have been going on recently. People like Lubosh don't know what to do about it, and sometimes they do stupid things. That's really not a lot of help to me, Father. I'm sorry to hear that. Do you know what Lubosh was doing on the day Neuhof was raided? Unfortunately, I do know. And I'd like to help you with your investigation, but I can't. What? I'm bound by certain vows that forbid me to tell you. Vows more important than catching dangerous murderers? There are laws of God above the laws of man, son. And one of those is the sanctity of the confessional. Father, surely you can't be serious. There must be situations in which you can make an exception. There are things that apply always, no matter what the circumstances, and this is one of them. Ezt a vallomást erőszakkal fogom kiverni belőled. Így kell beszélni a papa. Nem. Hogy most meg csak kettes a beszélőkém? 3-as volt, nem? Úgy értem a szívecske. But Lubosh is dead. You can't hurt him, but if you don't tell me, more innocent people may die. If I told you, I would be betraying a vow that's a cornerstone of the Holy Church. If people believed the sanctity of the confessional couldn't be trusted, the consequences would be even worse than that. Worse than the death of innocent Christians? Worse than the murderer escaping punishment? No one escapes punishment. Father, Lubosh was my only lead to the Neuhof raiders. Only he could tell me who was responsible for that massacre. If I don't find out who it was, it will probably happen again. Surely you wouldn't want that. I wouldn't. But I can't betray the sanctity of the confessional. I'll tell you what. Give me some time and I'll try to think up some way of helping you. Suppose we talk it over in the evening. In the tavern. Over a cup of good wine. Maybe we'll come up with something. All right. Thank you, Father. Farewell. Itassam le, hogy utána elmondja a dolgokat? Nem gond. Ilyen mentőpiát kéne venni. Pá. Vegyen. Öntse falusi. Fogadós. God be with you.
Nekem az is jó lenne, ha lenne ilyen alta fény. És olcsóból. Mentésnapsz. Ebből veszek. Ez mióta kerül 134-be? Hát hülye vagy? De viccen kívül. Hát hogy mentsen az ember? 134-be kerül? Hát hülye vagy? Már elnézést, már mondtam. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm Ez investigating nem a olcsó volt. massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know nothing about it, but ask all you want. That man Lubos who was murdered, what was he like? I didn't really know him. He kept to himself, even in the tavern. Have you noticed anything suspicious recently? Come to think of it, he was in church yesterday. He was even talking to the priest and went to confession. I was wondering what he was up to take to the faith all of a sudden. But I suppose no sin's too dark for God's mercy. Do you know what Lubos was doing the day Neuhof was raided? I was coming from the tavern very late that night, and I caught a glimpse of someone entering the village. He looked like he was in a hurry. It was only a shadow against the sky, but after what happened, I wouldn't wonder. Do you know anyone Lubos used to spend time with? Relatives or friends? Not with anyone from the village. He used to sit in the tavern next to us sometimes, but he never said much. Jó, akkor igazából papa az egyetlen nyomunk. That's all. Thank you. Mi történik itt? Egy hely kéne. Igazából én elalszok mindenhol, nem? Farewell. Neked is. Találkozz a plébánossal a kocsmában este. Ja, ez lesz az. Fogadó. Na jó, mikor este fog jönni? Ez itt van egy kérdés. Jaj, nem lehet veled kereskedni? Elnézést. Ugye elég sok cuccom van. Elmegyek a... Mit néznek itt? Itt van pék. Lehet vele kereskedni, megpróbálom eladni a cuccokat. Egy napot... ide jól néz ki ez az édes párcsi, de kezdek késni. Elnézést, hát csak benéztetem. Nézzétek, hát kitessékük. Megállnám már. God be with you. El is. Nem mondod, hát nem luba... I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know nothing about it, but ask all you want. És tényleg az egész falut végig lehetne kérdezni. Thank you. De eddig ugye csak a papanyom, mondjuk úgy. God be with you. Hát benn vagy a képenbe. Akkor talán itt nem adok el semmit. Itt is felfedezetlen hely. Valószínűleg azok is van boltok. Ugye... Várjátok egy picikét. Az mit fog? 2 dinnyét? Káposztát. Az is jó. Figyelj! Jesus Christ be praised. Jó, úgyse tudsz semmit Luboszról. Eladnék egy-két dolgot. Figyelj már, itt van szaláment hús.
kenyér is már szarában menne. Nyúlhús is szarában menne. Nincs több húson, basszus. Vagy legalábbis amit ő megvesz. Ez tök jó. Jó, és akkor alkudjunk. Mennyit adsz izé? Let's talk about the price. Why not? Very well. Ebbe belemegy. Jó, és nincs sok kajám. Szóval figyelj, kreddinye, káposzta, kenyér, ezt most adtam el, ugye? Mésör, káposzta, nem akarok káposztát venni, szesszász italok. Hát nem mondanám, hogy van valami kaja nála. Elnézést. Kicsit tovább megyek, ha nem gond, ez mi? Kereskedő. Ilyen naport, van itt valaki? Hát még be is zárja az ajtaját, van ilyen? Káposzta. Anti, nem tudom én mi. Pillanat, az ott mi akar lenni? God be with you. Veled is? Mit van? 204-be kerül. Lehető gomba. És kovácskészlet. Nyúlhús. Perc. Pisztány. Tényleg 134-be kell egy olyan ital, basszus, hogy lehessen menteni. Hát ez mekkora szívás. És saját testő is van. Nincsen mentőpálinkát. Ilyet már. Tegnap még volt 4 is, vagy 5 is, vagy nem tudom én mennyi. Elnézést. Elnézést. Jesus Christ. Your clothes. Were you assaulted? Damn bandits, may they burn in hell. Ennyire szarul nézek ki? Füstölt kolbász. Jó víz. Kéne venni egy-két kenyérkét. Veszek mennyire füstölt kóbász, elnézést. Veszek kóbászkát is. Túl sok helyet nem akarok venni, mert ugye tönkre megy egy-két napon belül. Kenyérteket, veszek olyat is. Így. Meg van pia kéne, nem? Finomból. 25! Ajajajajaj. Legyen 2. Főzői. 127. Hát hülyének nézte. Sör! Hát ezzel kellett volna kezdeni. Úgy. És akkor mentünk a kosárkába, és akkor mégis nézzük, hogy mennyit kéne fizessek. Let's have a word about the price. I 32! Figyelj, 31, hát nézd meg milyen... see now. I knew we'd come to an agreement. Tetszeg neki! Babácsi itt van? Nézzem, még nincs. Na, emelgetett szamár. Leítatjuk. Kinyögi a dolgokat. Jó napot, atyám. Akkor beszéljük ezt meg. The blessings of our Lord be... De miért mögötte vagyok már megint? Take a seat. Over here, I'd like to order. Jó. Beszélgessünk, atyám. I'm sorry I can't tell you everything. But maybe we can work something out. But first I'd like to hear something about you, my son. With whom do I have the honor? Where are you from? I'm from Skalitz. Oh, I'm sorry.
Meghaltak. What about your kin? They're dead. Well, I'm sorry to hear that. Here, we'll drink to them. Ha mondom, én leíthatjuk a papot, aztán kinyögi. It was terrible. It seemed so pointless. We had no warning. He just appeared and began the slaughter. God knows why. Mi így beszélek, hogy... They killed anyone who didn't make it to the shelter of the castle. My parents, the girl, even the Deutsch who was on Sigismund's side. I didn't make it to the castle. I wanted to try and help my parents, but there was a shisha. Then I fled to Talmberg with the Cumans on my heels. They almost killed me. They slaughtered people in the surrounding villages. There was a pile of bodies in front of the church in Rovna. Folk who tried to take refuge there, but they... My poor child. Mit keresett May a csaj? God grant them eternal rest. Ígyunk How egyet. did you come to get this assignment? I'd have expected Sir Hanish to send that old grouch, Bernard. He did, but I found a witness and the trail led here to Ujits, so he sent me here to follow it up. Ah, well, congratulations. It's nice to see someone using their head to find things out instead of torture. We'll have to drink to that. Mondom én. Fogjunk, hogy a pap talán tesz ki, hogy What actually happened ígyunk. in Noyle? Majd kinyögi. The good folks hereabout are saying all kinds of terrible things, but I take most of it with a pinch of salt. The rumors aren't exaggerated this time, unfortunately. The Neuhoff stud farm was raided by bandits, but they didn't come to pillage or even take the horses. They only wanted to kill. They maimed the horses and slaughtered some people. I'm sure they would have killed more, but the bandits quarreled among themselves and broke off the attack. And judging by what's left of our Lubosh, they're still settling accounts. I see it's every bit as bad as people claimed. Dreadful. Well then, here's to those poor souls who had to die so pointlessly and so terribly. I've told you all about me. Now it's your turn, Father. You don't look much like our parish priest at home. Well, we've had an agreeable chat, but now let's get down to business. So, about this confessional seal. Do you really want more innocent people to die? Henry, that's not how it works. There are matters in which you can't make exceptions because if you do it once, you'll forever be tempted to do it again. If people stop believing in the church because their confessional secrets are betrayed, they won't trust anyone, and that's worse than even the most hideous crime. De van néha kivétel, nem? You're just making excuses. The people who say the church is corrupt are right. You don't care about anyone, only your own comfort. I'm sorry you see it that way. Really sorry. You've no idea how wrong you are. I always wondered about the things a priest tells his congregation. Where on earth do you get the ideas for your sermons? Well, Ujits isn't Prague. It's not enough to instruct people. They have to be entertained, too. If I only read from the Bible, I'd soon be preaching to an empty church. Our priest wasn't exactly a bard. So what do you preach to your flock about? It has to be something topical. Condemning vices. And, of course, describing them in detail. The tongue-lashing about the two popes goes down well these days. And stories from real life, with a nice moral to them, are popular as well. Especially if they're about fornication and similar scandalous vices. Can you give me an example? Well, recently a priest by the name of Jan Hus started preaching in Prague, in the Czech language, and the people liked it. I hear he always has a full house. A journeyman who heard him told me what Hus is preaching, and I like the sound of it. I'm thinking about putting it in my own repertoire. What's so amazing about it? The preaching of Master Jan Hus about Mother Church. The lamentable wealth in which the church is drowning has turned to poison. And nearly the whole of Christendom is contaminated. Just like a flock of hungry ravens, they settled on this land to devour every grain of gold and silver. They know no mercy. Their hearts are corrupted by longing for wealth, and they shamelessly profit from everything. You want to baptize a child? Pay. You want to steal and murder? Pay and you will have absolution. What if the devil himself were to pay? Would he ascend to heaven too? With such money gained from the poor, they
buy beautiful horses to ride and needless servants to pamper them. They gamble at dice and dress their whores in expensive fur, while Jesus Christ walked barefoot and had no place to lay his head. Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and his people too. Amen. Well, this Jan Hus character is quite a rebel. Oh, the congregation will love it. I don't doubt it. Let's drink to that. Funny. That last bit reminds me of someone. What do you mean? My situation's completely different. Huth preaches against the prelates and the clerics who are robbing the poor. Look at me. I don't have a pot to piss in. I'm no better off than the folk I preach to. I'm one with them in poverty and suffering and everything that troubles them. I drink with them and curse those stuffed habits in Sasau Monastery. Wow! Mit gondolsz a húsról? Húsmestertanítás. Don't you think it's a bit odd when someone boozes and lives in sin with a woman and then criticizes the Pope for debauchery? No, I don't. A végére What do you think of this Jan Hus? He's certainly a wise man. A little overzealous for my taste. If he got out of Prague and came here for a look, I'm sure he'd stop condemning drinking and lying with women. Szia Gevel! Hogy király vagyok? Ebben nem leszek soha. Az egy másik játék. Tegnap... Nem, hát én Isten vagyok, azt ne felejtsd. Tegnap akartam írni, vagyis írtam a Hospitál játékhoz kommentet, ha jól emlékszem, hozzád. De a YouTube az nem mentette el. A játéknak van honosítása. Magyarul lehet játszani, magyar felirattal a Gep.Monsteren le lehet tölteni. Ha akarsz még vele játszani, hogy érdekelne. Meg láttam, hogy írtál, csak még nem tudtam megnézni, mert most játszok. Csak kis info neked. You like it? I copied down some of his sermons. If you're interested, you can read them at my presbytery. What do the common folk think of it? They like it. They're happy to hear someone say what they think themselves, but are afraid to say aloud. Things that make them angry. And they're calling for change. In a few years, it'll have grown beyond control. You mark my words, the people will rise up and the church will be shaken to its very foundations. Yeah, unless they burn him at the stake first. Nonsense. They can't burn a master of the most respected university in Europe. És különben hogy vagy? Thanks for the sermon, but I think I've been morally uplifted enough. Oh, it's getting quite late. What are your plans, Father? What do you suppose? We have a drink, of course. Mondom, hogy le fogjuk itatni. És úgy elmondja majd. Én a Valheim, nekem, ahogy én már mondtam neked, de a Valheim nekem nem jött be. Nem beszélve, hogy csütörtökön 2 játék is meg fog jelenni, illetve péntek is meg fog jelenni egy játék, meg jövő hétfőn is meg fog jelenni egy játék, ami fenn van a kívánságlistámon, szóval semmi időm se lesz. Szóval csütörtökön meg pénteken is új játékokba vágunk. Meg szerintem azok a játékok a te kívánságlistádon is fenn vannak, és a csatornatagoknak van kint szavazás. Gondolom Control. Akkor az a lényeg. That sounds like a good plan. I knew you wouldn't let me down.
stoi żadnej chlap. Na kraj padł desej smutek, do dnielo i rano utek, niech im wolny zimaj sad, do wczera wilne staje prach. Už sej moji svatý muži, nechtěl bych bejbě jich učit. Nám je to jedno a tak si dáme jedno a požerem si huby jako poslední den. Buďme se mávi, ano ráda slávy a tak vypal sudy a posaď se mi sem. Tak posaď se sem a vypal je ven. Ukaž kozy jako vozy, zítra je tu soudnej den. Tak nalej mi hned a točí se zpět. Enough of this! Bailiff! Come on over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, Father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll write a letter to the bishop about you, priest. Well, nothing to worry about then. Everyone knows the only one around here who can write is me. Enough! Men, throw them out. Wow. You looking for a fight? Henry, back me up. Ugye nem kell összegemelkedni, pedig olyan jó volt a buli. Most komoly! Hát be vagyok baszva! Anyádat! Anyád! De mi az, hogy 3-1 ellen? Anyád úristen, nem látok semmit! A kurva neked a kurva! Bocsánat, én az atyát ütöm, majd ki a fasz ütök. Gyere ide, geci! Most hol vagyok? Anyádat rugdossad! Bocsánat! A vége a bulinak, pedig nagyon jól élveztem magam. Melyikön mindig ilyen Szerintetek ez normális, hogy kikapok? Szerintem az. I'd love to. And Henry too, I'm sure. Right, Henry. Stop that nonsense, Godwin. Are you out of your mind? What will people say? Say what they like. What do I care? Álljatok már. Hol a faszba vagyok? Godwin, you're a buffoon. Mász fel a harangtoronyba. Azt se látom, hol vagyok, bazd meg, agyonvertek. Be vagyok baszva, forog a világ, semmit nem látok. Oké, majd megnézem. Hát pedig olyan jól indult a nap. Hol az Istenbe vagyok, már elnézést. Így... Azt se tudom, hol vagyok. Ez visszatölt egy kis HP-t. Hát nem, ezt valószínűleg így kell megoldani. Ja, ott a templom. Hova másszak föl? Mász fel a harangtoronyba.
Az hol van? Kint vagy bent? Nagyon szar előérzetem van. Mász fel! Hülye vagy? Azt se látom, hol vagyok. Hogy másszak föl? Oké, köszi. További szép napot. Mondom, jó gyógyulás meg minden. Majd beszélünk. Hát pedig olyan jó volt ez a kis buli. És mindig az idióták miatt kell. Na álljátok, van egy... Fákját előtt tudom menni. Ez, hogy magánterületre léptem, hát hagyjad már magad. Szia! Medieval Dynasty. Hol másszak föl? Szerintem megvan. Here we are. Look at this beauty. És kik ezek a csajok? We can't do this, can we? Who says? Get ringing, wench. This is wonderful. Fú, bazd meg! Kidobta a touchot! And now, my dears, comes the climax of the evening. Godwin, you old goat. Come here. Oh. 18 év fölöttiek! Priest is mounted up. What do you say, Henry? Shall we take a little ride? Kicsit ne nézzeik! Szalom a verseny. Mit kéne csinálni? Nyerjétek el a pap bizalmát. Well, I have to say that was a fine evening. Hát persze, jól indult bulival, agyonvertek. Fú, bazd meg. Aztán keféltünk egy jót. Jó pap. Godwin, you beast! Get up! Do you hear me? Wake up, you drunkards! Oh, fucking hell! Where the? Oh, what the? Oh, who the hell are you? Oh, Henry, my great friend Henry. Didn't we have a wonderful time? Well, you certainly did, you old lecher. Now you better pull yourself together quick. You haven't much time. There's some water and something to eat on the table there, but if I were you, I would move my hairy arse before my flock eats me alive. Oh, step on in my head.
my guts. Jézus Poor Krisztus. suffering stomach. What was that woman on about? Wait, before my flock eats me alive. I've forgotten something. What have I forgotten? Where the fuck am I? What the fuck was it? Mass! Oh shit, I have to say mass. I gotta say mass. You have to help me. How? You're the priest. I can't do it in this state. Maybe the liturgy. But I have to give a sermon as well. Oh, this is a disaster. They're gonna excommunicate me. I'd like to help you, but... You can. You can do the sermon for me. What? So, first I investigate a murder no one wants investigated. Then I drunkenly keep the whole town up all night. And now you want me to preach at them from the pulpit? Do you want them to burn us at the stake? No. No, I've got it. Suppose that Sir Ratzig's protege. You just came from studying in Prague. And you want to share the words of Master Jan Hus, who you recently heard preaching there. Henry, look. From what I remember, we might have overdone it a bit last night. And if the bailiff or someone else complains about me, the bishop's gonna have my guts for garters. So I'd appreciate it. Stop gaping at me like a stuffed squirrel and start helping. You're mad. You're stark raving mad. I'm not. It's a perfect plan. It's flawless. Oh. How about this? If you help me with this. Nem tudtam volna. És mi van? Well, all right. I can't make any promises about what'll happen. No, neither can I. What do you want me to do exactly? I'll go and start the liturgy. Then I'll introduce you. You give the sermon I told you yesterday in the tavern. And that's that. No need to drag it out. If it turns out well, I'll tell you what I know about Lubos. Christ almighty. Fine then. We have a deal. Wonderful. Let's get to it then. De még mindig kurva kevés a HP-m. Agyon basztak. Lehet aludni. Egyetlen hó vagyok. Alvás. Bazd meg. De nem töltődött vissza a HP-n. Szerintem elbasztam, mi? De még mindig így van a HP-n, bazd meg. Elnézést. Ez az, hogy nem volt ennyi ideje mentés egy órája. Mert nem tudok menteni. Mikor szerintetek mi van? Elbasztam, mi? Én csak vissza akartam HP-zni. Még mindig ugye ilyen szarú vagyok. Hoppá! Cuccaim itt vannak. Jó lenne felöltözni.
43-at sebez, haló. Könnyít a papírok? Get out of here before I throw up on you. Jó, ezt elszúrtuk, mármint én. Város végrehajtó. Azt tudom, az hol van? Ez már milyen jó volt, nem? Ő a városi végrehajtó, nem? Nem fogadós. Mindegy, figyelj! Have you got a bed for the night? I suppose I could find something. For how long? Just the one night? All right. The money up front, though. Ó, csak 2. Hát én elfogadom. You are? You'll like it here. Like sleeping on a cloud it is. Where do I go to sleep? You'll have no trouble finding it. Right inside the door to the building, there's a ladder up to the loft. Your bed's ready there, and a trunk for your belongings. Akarok egyet menteni, fiúk, lányok. Már így is kicsit túl későn vagyok, mondjuk úgy. És nem fogok visszahápizni? Különben soha az életbe? Vagy most mi van? De. Mindegy. Fiúk, lányok, nekem ennyi lett volna a mai nap. Mondjuk úgy, meg is előbb abba akartam hagyni. Hogy látjátok, nem igen tudok menteni. Lehet nem is lehet addig menteni, amíg ezt nem csináljuk meg. Ami lehet, hogy annyira nem baj, mert lehet, hogy akkor ezt még egyszer megcsinálom. Mondjuk úgy. És akkor nem próbálok aludni, mondjuk úgy, és akkor a pappal jóba leszek, segítek neki. De ahogy látjátok, azért van más lehetőség is, de hát nincs mentés, basszus. Így se tudtam menteni, pedig elméletek az alvásnál lehet menteni. Bár lehet, hogyha most ez felüli az utolsó exit mentést. Lehet, hogy kilépek, akkor lesz mentés. Mert azért valahogy ugye menteni kell a játékot. Ha itt már nem mented, de mindegy. Minden esetre köszönöm ismételten a figyelmet. Ha tetszett nektek a videó, nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek, meg kövessetek be. Anubisz voltam, holnap legózunk, ugyanígy 16-15-től. Köszönöm a figyelmet, további szép estét, holnap találkozunk, addig is sziasztok!